Újra kell tervezni a V4-ek együttműködését, ezt javasolta a lengyel miniszterelnök egy vasárnap megjelent interjúban. Mateusz Morawiecki úgy fogalmazott, idézem, új, a nézetbeli eltéréseket is figyelembe vevő együttműködési módot lehetne kidolgozni a visegrádi csoportban és a lengyel-magyar kapcsolatokban, ott, ahol az országainkat értékek és érdekek kötik össze. Kiszeli Zoltán, a Századvég politikai elemzések központjának igazgatója van a vonalban. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Sokan már temették a lengyel-magyar kapcsolatokat, a lengyel-magyar barátságot, de talán nem számoltak azzal, hogy az Európai Bizottság saját maga fogja észhez téríteni a varsói kormányt azzal, hogy hát menet közben változtat a játékszabályokon és megszegi a korábbi ígéretét az uniós források feloldásával kapcsolatban. Ön miben látja a lengyel kormányfő szavainak a jelentőségét? Megmaradni nyilván megmarad, de esetleg erősödhet is a visegrádi együttműködés néhány hónap elhidegülés után? Igen, tehát ugye a két szomszédos nép, a lengyel és a magyar barátsága, ugye híres, ezer éves, azon nem változott szerintem semmi. A kormányok jönnek-mennek, vagy a kormányok álláspontja változik. Tehát itt érdemes keresni a valóságot. Igen, a lengyel kormány azt hitte, hogy egyedül is sikerülhet, kicsit elment velük a ló, és ezért elhajoltak, hallgattak a mainstreamre, a brüsszeli szirénhangokra, és ennek áldozták be a magyar és a lengyel kormány közötti erős együttműködést, és rájöttek, hogy hát Brüsszel becsapta őket, és most visszakénytelenek visszajönni. A visegrádi együttműködés egyébként működik, ugye már 30 éve beszélhetünk erről az együttműködésről, és ez attól függ, hogy milyen kormány van hatalmon a négy fővárosban. Amikor ezek a kormányok jobban egyetértenek, vagy olyan téma vetődik fel, amiben a népek, a nemzetek egyetértenek, akkor nagyon jó az együttműködés. Amikor pedig eltérő színezetű kormányok vannak, akkor van egy kis enyhülés a politikában, hogy a migráció megmutatta, hogy ez a négy nép, ez a négy nemzet egy azonos értékeket vall, és akkor nagyon jó volt az együttműködés. Ami a rövid választ illeti, igen, tehát most az erős politikai együttműködés a kormányváltások miatt, hogy Csehországban és Szlovákiában globalista, háborúpárti kormányok kerültek hatalomra, ugye a lengyelek meg ugye az oroszokkal egy rossz viszonyt ápolnak, és ebből következően ők is most inkább a háborúpártján állnak. Ez volt a változás, most Szlovákiában ugye kormányváltás várható, tehát ott megint nem csak arról van szó, hogy most az erős politikai együttműködésből egy szakpolitikai együttműködésre csökkent az együttműködés szintje, tehát továbbra is erős együttműködés van, csak most a szakértők szintjén, mondjuk a mezőgazdaságban, migráció terén, hanem arról is szó van, hogy most a lengyelek a politikai együttműködésbe is visszatérnének, és hogyha Szlovákiában egy békepárti kormányt választanak egy esetleges előrehozott választáson, akkor megint Lengyelország, Szlovákia és Magyarország fog közelebb politikailag kerülni, míg a cseh kormány marad elszigetelve a háborúpárti állásba. Bocsánat, a globalista is inkább mondjuk szankciópárti álláspontjával. Amelynek diplomáciai vezetője, Ján Lipavsky külügyminiszter azt mondta, hogy Orbán Viktor miatt bomlott meg a V4-ek egysége. Ez magyarázható a cseh belpolitika ingatag státuszával, vagy valami más lehet a háttérben? Hát nem érdemes ezeket a politikusi nyilatkozatokat komolyan venni. Tehát ezek a politikusok jönnek-mennek, ugye azt látjuk, hogy Orbán Viktor már 12 éve irányítja Magyarországot, most kapott egy negyedik, kétharmaddal további 4 évre felhatalmazást. Ezzel Orbán Viktor olyan hosszú ideig fogja a saját országát, Magyarországot irányítani, mint Helmut Kohl vagy Angela Merkel. Tehát itt ezek a politikusok meg, mire megjegyezzük a nevüket, már rég leváltották őket, vagy elzavarták őket a szavazóik. Tehát ilyen szempontból nem érdemes ezekkel a politikusi nyilatkozatokkal foglalkozni. Látjuk, hogy most a szlovák külügyminiszter, akitől korábban ilyen idézeteket hoztak, aki szintén kritikus volt Magyarországgal, hát ő is most eltűnt a süllyesztőben, mert a pártja kilépett a pozsonyi kormánykoalícióból. Tehát én nem tulajdonítanék túl nagy jelentőséget ezeknek a politikusi nyilatkozatoknak. Mint mondtam, a nemzetek, a cseheknek is a gondolkodása, az nem változik csak azért, mert egy globalista kormányt választanak. Ez egy trükk volt az amerikaiaknak, meg Brüsszelnek egy trükkje, hogy ilyen szivárvány koalíciókat tereltek össze. Ezt láttuk ugye Bulgáriában, ezt láttuk Szlovákiában, Csehországban. A patrióta kormányfőket leváltották, Csehországban Andrej Babis, hiába erősödött meg a pártja a választáson, ha a többi pártot egy ilyen szivárvány vagy moslék koalícióba összeterelték,
akkor meg tudták buktatni, és utána ezek a kormányok, mondjuk Szlovákiában ez a most bukás szélén lévő kormánykoalíció egy amerikai katonai bázist engedélyezett 10 évre. A bulgáriai ugyanilyen szivárványkoalíció egy felmondta az oroszokkal a gázszállítási szerződést. Ugye a csehországi ilyen szivárványkoalíció pedig háborúpárti álláspontra vitte, vagy még inkább háborúpárti álláspontra vitte Csehországot, ami ellen most 100 000-en tüntettek a hétvégén Prágában. Tehát ez arra jók ezek a kormány, ezek a szivárványkoalíciók, hogy megbuktassanak egy patrióta kormányt, de mint látjuk, ezek törékenyek, vagy olyan politikát visznek, szankciókat, háborút, ami a többségnek nem tetszik, és ez várt volna Magyarországra is. Tehát ne legyenek kétségeink, hogyha ez a Márki-Zay Péter-féle szivárványkoalíció nyert volna, akkor ugyanaz lenne Magyarországon is, hogy a szankciókhoz csatlakoztatták volna Magyarországot, ők világpiaci energiaárakról beszéltek, ez például a szankciókkal nem csak hogy világpiaci, hanem extra orbitális energiaárak lettek volna. És ugye Magyarországon pont ezt sikerült megakadályozni a békepárti Fidesz-KDNP kormánynak, hogy az országot ez a szivárványkoalíció ugyanígy ne csak a háború felé sodorja, hanem a kiszámíthatatlan energiaellátás és a még rosszabb helyzet felé. Tehát ez a térségünkre jellemző folyamat. És látjuk, hogy megbuktak ezek a kormányok, Bulgáriában megbuktak, most Szlovákiában bukik, Izraelben is hasonló folyamat volt, ott is egy szivárványkoalícióval buktatták meg Benjamin Netanyahut, és miután kiderült, hogy ezek a szivárványkormányok nem az ott élő emberek érdekét képviselik, hanem globalista, vagy nagy vagy spekuláns érdeket, mint Soros György és más spekulánsok érdekét, na ezért buknak meg sorra ezek a kormányok, és nagy az esélye annak, hogy visszatérnek azok a politikusok, akik egy patrióta politikát folytatnak, vagy egy békepárti politikát folytatnak, na ettől vannak Brüsszelben kikészülve, hogy akár Olaszországban 25-én, vagy Bulgáriában október 2-án olyan patrióta békepárti kormányokat választanak, amelyek az emberek szavára hallgatnak, a józan észre hallgatnak, és ezeket a rossz szankciókat, a meggondolatlan és az Európai Uniónak többet ártó szankciókat megkérdőjelezik, és olyan alternatívát kínálnak, mint a magyar kormány, amely azt mondja, hogy ameddig nincs alternatívája a vezetékes orosz olajnak, addig ne szankcionáljuk, mert az a gazdaságunk tönkre megy. És ezt látjuk nyugaton, hogy már nem csak a téltől félnek, hanem attól is, hogy honnan szereznek alternatív energiát, mert az egész jólétük és a gazdasági modelljük az olcsó orosz energiára épült, és ha ez a modell megszűnik, akkor onnantól kezdve a jólétük is megszűnik. Az lenne viszont a jó, hogyha a vezető nyugati államok közül még többen rendelkeznének olyan perspektívával, vagy mondjuk a politikai palettán lennének olyan szereplők, amelyek az ön által említett patrióta opciót is biztosítják a választópolgárok számára. Olaszországban ez úgy tűnik, hogy adott. Németországban az embernek kétségei vannak e felől. A szankciókat illetően éppen most jelentett be a német kormány egy 65 milliárd eurós mentőcsomagot, amivel az infa és a fizetések elinflálódását próbálja meggátolni. És ha már itt tartunk, akkor egy megfelelő illusztrációt nyújthat ehhez az, amit ön is tapasztalt az elmúlt napokban. Svájcból jött éppen haza, ahol a német polgári körök egy konferenciát szerveztek. Ezt nem lehetett volna Németországban megszervezni? Ezért került Svájcba ez a szimbózium? Hát sajnos nem. Tehát azt látjuk, hogy Németországban a véleményszabadságot annyira korlátozzák, hogy most már a németek is rájöttek, hogy azért ezzel nagyon átestek a ló túlsó oldalára. Tehát azért kell ezeket a rendezvényeket lassan már külföldön tartani, mert Németországban, aki mondjuk olyan szabadon beszél, mint mi Magyarországon, az tényleg azzal számolhat, hogy kirúgják az állásából, és nem csak az, hogy elveszíti az állását, nem is veszik föl, azt mondják, hogy Putyin barát, orosz barát, azt mondják, hogy populista, vagy szélsőséges, és onnantól kezdve senki sem akar vele beszélni, vagy ellehetetlenítik az embereket. És ugye azt látjuk, hogy a háborús propaganda jön mindenhol Németországban, tehát az ember akármelyik újságot nyitja ki, ugyanazt írják benne, és ezért, mint nálunk a kommunizmus idején, tehát azt mondtam is ott a német, svájci és osztrák kollégáknak, hogy hát mi Kelet-Közép-Európában azért vagyunk immunisak erre a háborús propagandára, mert ez ugyanaz, mint amit a kommunisták csináltak. Tehát most gender ideológia vagy klíma ideológia színében tolnak egy olyan
ideológiát, amivel mindenkinek azonosulni kell. Tehát aki Németországban nem azt mondja, hogy kedves hallgató nők és hallgató férfiak, ugye a két különböző nemi formát használja, az már gyanús. Hogy ez a diktatúrában volt, hogy aki nem úgy köszönt, hogy szabadság elvtársak, az gyanús volt. Most aki nem használja a férfi és a női formát egyformán, az ugyanúgy gyanús, és ugyanúgy kirekesztik a társadalomból, mondván, hogy ő nem érzi át a gender kérdésnek a fontosságát. Ideológiai szempontból nem elég érett, ahogy ezt régen mondták. Na pontosan, totális ellenőrzési forma, csak most nem a kommunista ideológia, vagy a náci ideológia egyében, és hát szegény németekre tényleg az a jellemző, ugye, hogy eddig csak az eurót kellett finanszírozniuk. Ugye az, hogy a franciák, az olaszok, a spanyolok úgy élhessenek, ahogy most élnek, azt a német, holland, osztrák, finn adófizetők pénzéből tudták az eurozónán keresztüli transferekkel biztosítani. És itt ezért fontos, tehát itt igazából itt értjük meg a szankcióknak a lényegét, hogy ha nincsen elég gáz nyugaton, akkor az ipar teljesítménye csökken. És ha a német ipar, a holland vagy az észak-olasz ipar teljesítménye csökken, mert nincs elég energia, akkor bizony az euró gazdasági ereje fog csökkenni. Hát ezért látjuk, hogy gyengül az euró a dollárhoz képest, meg mondjuk a svájci frankhoz képest, mert Amerikában van energia. Svájcban van energia, ott vízi energiával 60% vízi erőművekből jön. De ha megnézzük, Németország eddig Oroszországból kapott olcsón energiát, most a saját maguk által követelt szankciók miatt mi történik? A németek olyan ár, nagyon drágán vesznek energiát. Ezt írják az újságok, hogy az oroszok Indiába exportálják az olajat, és az indiaiak adják el horror áron Amerikának és Európának az orosz olajat. Most kiderült, hogy a kínaiak vásárolnak orosz cseppfolyósított gázt, Oroszországból, és azt arra nyáron adják el a németeknek. És amit a lengyelek, mondja, a lengyelekkel kezdtük. Ez az álszent szöveg, amit a lengyelek mondanak, hogy ők nem vesznek orosz gázt. Csak nem teszik hozzá, hogy Oroszországból nem vettek orosz gázt, és Oroszországból ment a gáz Németországba, és Németországból vettek a lengyelek orosz gázt. Most például azt mondják a nyugat-európaiak, hogy nem veszünk orosz gázt. Csak azt nem teszik hozzá, hogy Oroszországtól, ugyanis az oroszok eladják a cseppfolyósított gázt Kínának, a kínaiak meg aranyáron adják tovább a nyugatiaknak. Mennyivel egyszerűbb és praktikusabb a magyar álláspont, amely azt mondja, hogy Oroszországtól közvetlenül kell közvetítők nélkül, lánckereskedelem nélkül energiát venni, például ugye olajat Orbán Viktor volt az, aki kiharcolta, hogy nem csak Magyarország, de Szlovákia és Csehország, Lengyelország és Németország, Bulgária is kaphasson vezetékes olajat, orosz olajat, ameddig nem sikerül kellő mennyiségű és áru alternatívát biztosítani. Tehát és a németek és a lengyelek önként lemondtak erről a lehetőségtől januártól. Ilyen szempontból ugye marad Magyarországnak a biztosított olaj, orosz olajellátása, és nekünk nem kell Indián keresztül orosz olajat venni közvetítőn keresztül aranyáron, hanem mi közvetlenül tudunk vásárolni. És a nyugatiak ebben az álszentségükben, hogy mi nem veszünk orosz gázt, persze Kínától veszik háromszor, négyszer olyan drágán. Tehát ez az a folyamat, amivel a legtöbb embernek nyugat, amiből már elege van, és ezért tüntetnek a csehek is, és ezért látjuk azt, hogy Ausztriában, és nem sokára talán Németországban, mondjuk Hollandiában is, máshol is tömegtüntetések lesznek, mert nem ezt ígérték nekik, hogy nélkülözni fognak, meg hideg vízzel kelljen zuhanyozniuk, meg hogy elszállnak az árak, hanem azt gondolták, hogy az lesz, mint 14-ben, hogy akkor is ugye egy szankciós politikát vetett ki az Unió Oroszország ellen a Krím megszállása miatt, de ettől a nyugat-európaiaknak az életszínvonala érdemben nem csökkent. És most azt látják, hogy a mostani uniós szankciós politika az oroszoknak nem nagyon árt, mert legfeljebb német termékek helyett majd kínai termékeket vesznek, vagy német gépek helyett kínai gépeket fognak venni, vagy indiaiakat, indiai csippeket fognak használni, és nem nyugati csippeket, de a nyugat-európaiaknak az életszínvonala, az amerikaiaknak az életszínvonala magukhoz képest csökken, és én nem ezt ígérték nekik, és ami a legrosszabb, a németek erről panaszkodtak, hogy a perspektíva is az, hogy hosszú-hosszú évekig még romlani fog az életszínvonaluk, és esélyük sincs arra a szankciók mellett, vagy ez a háborúpárti politika mellett, hogy a COVID előtti szintre visszatérjen. És hát a háborúpártiságban most úgy tűnik, hogy egy újabb harcos társat kaptak azok, akik nem feltétlenül érdekeltek a béke megteremtésében. Nagyon nem mindegy a háború jövőjének, vagy a háború szempontjából, hogy kiköltözik a Downing Streetre Londonban. Tegnap kiderült, hogy Liz Truss lesz Boris Johnson utódja. Némiképp kitérő a mostani beszélgetésünk tematikáját illetően, de azért mégis beszélni kell arról, hogy mit jelenthet az ő személye. Ő volt az ugye, aki azt mondta, hogy nem hezitálna adott esetben megnyomni azt a bizonyos gombot, ami az atomháború elindítását jelenti.
mit hozhat Liz Truss felbukkanása ebben az igencsak ingatag nemzetközi helyzetben? Hát én nem sok jót várok tőle. Azt látjuk, hogy már most is az angol szászok azok, az amerikaiak, az angolok, akik a háborút leginkább támogatják, szorgalmazzák. Hát nyilván neki könnyű, mert Anglia is a csatorna túlpartján van, Amerika meg egy óceánra van Európától, tehát ugyanaz a klisé jön vissza, mint az első és a második világháború előtt. Ugye akkor is az angolok piszkálták a lengyeleket, hogy hát támadják meg a többieket, erősítsék a hadsereget, most ugyanez van, és aki hallgat ezekre az angol szász sirénhangokra, azok úgy járnak, mint a görögök a török háborúban 1920-ban. Az angolok mondták, hogy menjetek előre, majd megyünk utánatok. Aztán valahogy eltűntek az angolok a görögök mögül. Vagy ugyanezt látták szegény lengyelek. Mindig féltem a lengyel barátainkat, lengyel testvéreinket. Most is mondtam egy másik konferencián Olaszországban a lengyeleknek, hogy hát nem emlékeztek 39-re. Churchill azt mondta a brit parlamentben, hogy az utolsó lengyelig, csehszlovákig, belgáig, jugoszlávig fogunk harcolni, és most is küldik előre a lengyeleket, hogy majd jönnek utánunk, majd mennek a lengyelek után, aztán ugyanaz lesz talán, mint 1939-ben, amikor mindent megígértek a lengyeleknek a franciák és a britek, aztán ott hagyták őket az esőben. Tehát én ugyanezt látom, és aki a történelemnek ezt a leckéjét nem látja, hogy az angol szászok megint ezt a politikát ismétlik, az szerintem jobb, hogyha szemüveget vesz, ahogy Kaczyński lengyel piszelnök mondta, csak most nekik kéne a szemüveget fölvenni, mert ha túlságosan bíznak az angol szászokban, könnyen úgy járhatnak, mint 39-ben vagy máskor a történelmük során. Kiszeli Zoltánt, a Századvég politikai elemzések központjának igazgatóját hallották. Köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm én is.